A Mindent a szennyvíz csatornába rendszer vége. Ebben a rövid előadásban egy új fogalom, a vízgazda városi és falusi alkalmazásának az elemeit ismertetjük. Egy fenntartható világban a Mindent a szennyvíz csatornába rendszert a vízgazda, ami hungarikum, lesz majd hivatott helyettesíteni. Itt nem egy hatásosabb víztisztításról van szó, hanem a szennyvízkezelés egy merőben újszerű szemléletéről, ami az eddigiektől teljesen eltérő alapelveken nyugszik. Napjainkban a városi hulladékok szelektív gyűjtését senki kétségbe nem vonja. Ezzel szemben a Mindent a szennyvíz csatornába elv alkalmazását, amelyik tulajdonképpen azonos észjárás eredménye, mint a Mindent a kukába rendszer, senki nem vitatja. Viszont ennek a következményei súlyosabbak, ugyanis ez a rendszer a jövő nemzedékeinek az élelmiszer termelését teszi kétségessé. A városi szennyvíz két egymástól merőben különböző szennyvíz keveréke. A szappanokat és a mosószereket tartalmazó szürke vízé, valamint a baktériumokat és a szerves anyagokat hordozó fekáliás vagy fekete vízé. A kettő összekeverésének a környezeti súlya olyan nagy, hogy a leghatásosabb víztisztítás sem képes azt még meg sem könnyíteni. A fenntartható vízgazdálkodás kulcsa a szürke és fekete víz külön kezelésében van. A kétfajta szennyvíz miben különbözik egymástól? Elemzésükkor két igen fontos következtetésre jutunk. Ami a szennyezési terhet illeti, illő tudni, hogy a baktériumok 99, a foszfor 90 és a nitrogén 98%-a a fekete vízben van. Ezek az elemek a fekete vízben lévő gyógyszermaradékokkal a befogadó közeg egészségét a hagyományos szennyvíztisztítás nyomán komolyan veszélyeztetik. Ezzel párhuzamosan, amikor a fekete és szürke víz térfogatát hasonlítjuk össze, rádöbbenünk arra, hogy ürülékünk a szennyvíz térfogatának alig 1%-át teszi ki. Más szóval, a környezetet fenyegető szennyezés túlnyomó többsége ebben az 1% térfogatban kerül a szennyvízben. Bármennyire hihetetlennek is tűnik, ürülékünk a környezetre igazán csak víztisztítás után válik veszélyessé. Amint az ürülékünket tartalmazó vizet külön kezeljük, egy egészen új helyzetet hozunk létre. Az ürüléket nem tartalmazó szürke víz csak akkor káros a környezetre, még tisztítás után is, amikor azt egy folyóba, tóba vagy a tengerbe kiöntjük. Természeténél fogva ezt a vizet a mezőgazdaság fogja használni, vagy a talajba vezetve a föld alatti vízkészleteket táplálhatjuk vele. A víztakarékos öblítővel felszerelt vécékből kifolyó vizet, mint nyersanyagot fogjuk kezelni. A fenntartható vízgazdálkodáshoz és élelmiszertermeléshez vezető út a Mindent a szennyvíz csatornába rendszer felszámolásával kezdődik. A jelenlegi szennyvízkezelési tudomány szerint a környezet védelmében a vizeket a lehető leghatásosabban tisztítani kell. Ennek kimutathatóan pontosan az ellenkezője az igaz. Minél hatásosabban tisztítjuk a szennyvizet, annál jobban szennyezzük és romboljuk a környezetet. Tisztítás helyett a szennyvizeket teljes egészükben hasznosítani lehet és kell is. Nincs más lehetőség. Másrészt az élelmiszertermelés és a szennyvízkezelés közötti igen szoros kapcsolatokat a mezőgazdasági és víztisztítási szakemberek eddig még nem ismerték fel. Különböző, nem tudományos okokból a növénytermelést és az állattenyésztést szétválasztották. Ez alatt a szennyvízkezelés egy sajátos, öncélú irányba fejlődött. Kimutatható viszont az is, hogy a két tevékenység közötti kapocs a szerves anyag, a biotömeg. A mindkét oldalon folyó biotömeg rombolással az értékes szerves anyagokat a televényföld humuszképződési folyamatokból vonják ki. A biotömeggel való helyes gazdálkodás, a fenntartható élelmiszertermelés és a világméretű vízgondok teljes felszámolásának az alapköve. A mezőgazdaságban a szelves talajtáplálást a mű- és hígtrágyák használata váltotta fel. A környezeti károk mindkét esetben hasonlóak és igen jelentősek.
Az emberi és az állati ürüléket jelenleg a vízbe vezetik. Az állati ürülékből hégtrágya lesz, az emberi ürüléket viszont a szennyvíztisztítás ürülékén rombolják szét és öntik ki a folyóba. A keletkezett tisztítási iszap nagyobbik felét elégetik, a kisebbiket a mezőgazdaságban értékesítik, ahol ez, a nagyrészt szétrombolt szerves anyag, a műtrágyákkal keveredve a talajvizet szennyezi. Ezzel párhuzamosan energiatermelés ürügyén a humuszképződés egyik legfontosabb alapanyagát, a növényi biotömeget is hatalmas méretekben pusztítják. A termelt energia értéke sokkal kisebb, mint a szétrombolt biotömeg biológiai értéke. Ennek a nagyméretű rombolásnak számos közvetlen és közvetett következménye van. Amit azt már említettem, a híg és a műtrágyák, valamint a szennyvíztisztítási iszap használata a föld alatti vízkétleteket nitráttal szennyezi. Ezzel párhuzamosan a folyókba kiöntött tisztított víz az úgynevezett eutrofizációs jelenségeket hozza létre, ami a folyók élővilágát folytja meg. A legnagyobb kár viszont akkor jön létre, amikor a szétrombolt állati, illetve emberi, valamint növényi biotömeg nem jut vissza a humuszképződési folyamatokba, ami a termőtalajok pusztulásához vezet. Közben a víztisztítási iszap és a növényi hulladékok égetése is nagy mennyiségű széndioxidot termel, aminek a hatásait nem kell ismertetni. A jelenlegi romboló jellegű biotömeg és szennyvízgazdálkodás a szén, a nitrogén, a foszfor és a víz természetes körforgásának az erőszakos megszakításához vezet, ami az élővilágot, a bioszférát csak gyengíti. Még veszélyesebb az a tény, hogy ennek a következtében a termőtalajok egyre nagyobb része tönkremegy, vagy erózióval egyszerűen eltűnik. A tönkretett talajok termelését csak műtrágyákkal lehet időlegesen fenntartani. Termőföldjeink ma úgy élnek, mint az állandó vérátömlesztéssel életben tartott haldokló betegek. A mindent a szennyvízcsatornába rendszer felszámolásával a természetes körforgásokat is helyreállítjuk. Élelmiszerünk a föld terméke, ürülékünket is oda kell visszavezetni, de nem akárhogyan. A hosszú távon is fenntartható élelmiszertermelés kulcsa az összes rendelkezésre álló emberi és állati ürülék, valamint a növényi hulladékok visszavezetése a televényföld humuszképződési folyamataiba. Nagyon fontos tény. 7 milliárd ember ürüléke, ami a haszonállatok trágyájával egyenértékű tömeget képvisel, nem egy elhanyagolható mennyiség, amit víztisztítás ürügyén szétrombolhatunk. A szürke víz kezelésével kapcsolatban jó tudni azt is, hogy a háztartásokban használt szerek csak akkor okoznak környezeti károkat, amikor a szennyvizet a csatornán és a víztisztító állomáson keresztül a folyókba kiöntik. A háztartási szereket pontosan ezért az általuk így okozott környezeti károk mértéke szerint osztályozzák. A szürke víz talajba szivárogtatása esetén egy egészen más helyzet jön létre, miután a talajban jelenlévő baktériumoknak bőven van idejük ezeket az anyagokat lebontani. Tisztítás után a folyók élővilágában ugyanezek a szerek még kis mennyiségben is nagy károkat okoznak. Ezért lesz szükséges a háztartási szerek osztályozását új szempontok szerint elvégezni. A vízgazdarendszer új műszaki megoldásokkal dolgozik. Ezeknek nagy része, mint a kegyedi szürke víztisztító rendszer, az alomszék, a kerti komposztkészítés vagy az alomátitartó telep már rendelkezésre áll. Más berendezéseket viszont a vízgazda alapelveihez kell igazítani. Például a jelenlegi szennyvíztisztító állomásokat az ürüléket nem tartalmazó szürke víz kezelésére fogják majd átalakítani, ami feltehetően sokkal egyszerűbb és olcsóbb berendezés lesz. Az új állomások által termelt kisebb mennyiségű iszapot a fekete vízzel átitalott alomkészítési rendszer fogja feldolgozni. Az új háztartási szerek gyártásánál a környezeti károk csökkentésén kívül a szürke víz kezelésének a könnyítését is figyelembe fogják venni.
A mindent a szennyvízcsatornába rendszer felszámolását 2 különböző terepen végezzük. Külvárosokban és falvakban, ahol az alomszék használata és a WC, valamint a hozzátartozó cippantható fekete víztároló között választhatunk. Városokban a fekete és szürke vizet egyedi kezelésre 2 különböző csatornarendszer gyűjti be. Az új rendszer bevezetése a használó szintjén semmilyen változást nem hoz. A gazdaságos öblítőkkel felszerelt WC-ket továbbra is bárki használhatja. A cél nem annyira a vízzel való takarékoskodás, hanem tömény fekete víz termelése, aminek a további kezelése egyszerűbb és hatásosabb. Az új rendszerrel külvárosokban és falvakban a családok által termelt szürke vizet vagy szikkasztóba eresztik, vagy a kerti növényeket táplálják vele. Bár az a legolcsóbb és legcépszerűbb megoldás, az alomszék használatára senkit kényszeríteni nem fognak. A WC-t használók fekete vízüket egy szippantható tárolóba eresztik, ahonnan a víz egy alomátítató és komposztkészítő telepre kerül. A szippantás némi költséget is von maga után, bár kevesebbet, mint a jelenlegi csatornadíj. Az ilyen költségektől az alomszék használói természetesen mentesülnek. Városokban a már létező szennyvízcsatornába az ipari szennyvizek kizárásával csak szürke víz és az úttestekről, járdákról lefolyó esővíz kerül. A begyűjtött szürke vizet egy erre a használatra kialakított szennyvíztisztító állomásra vezetik. A kezelés mértékét és természetét a szürke víz további értékesítésének a figyelembevételével határozzák meg. Amennyiben a víz nem kerül mezőgazdasági felhasználásra, megfelelő kezelés után egy mesterséges vagy természetes, nedves, növényekkel teli és lassú átfolyású körzetbe élő rezervátumba kerül. Hatásos természetes derítés után a tisztított vizet a folyóba öntik ki. Száraz és aszályos vidékeken, valamint nyári időszakokban a városban tervelt szennyvizet rácsszűrés, olajfölözés és ülepítés után közvetlenül a mezőgazdaságban fogják öntözésre hasznosítani. Fekáliás víz hiányában egészségi veszély vagy a talajvizek szennyezése nem jön létre. A városi vécékből kifolyó fekete vizet egy külön, erre kiépített csatornarendszer vezeti majd az alomátitaló és komposztkészítő telepre. Ide kerül majd a külvárosokban szippantott fekete víz is. A cellulózban gazdag növényi almot itt fekete vízzel való átitatás után komposztálják. A nyert komposztot a mezőgazdaság fogja értékesíteni. Ilyen alomátitató és komposztkészítő telepek Franciaországban már működnek, bár nem tömény fekete víz, hanem sokkal hígabb, szippantott szennyvíz kezelésére. Az ide bevitt szennyvíz is rácsszűrés után kerül alomátitatásra. A komposztálással készített emperi trágyát a francia termelők nagyon kedvelik. Alomnak minden növényi cellulózban gazdag hulladék megfelel. Használt kartondobozok, szennyezett papírhulladék, feldarált hulladékfaládák, őrölt fanyesedék, mezőgazdasági, élelmiszeripari és kerti hulladékok, stb. Egy nagyon fontos adat. Néhány megfigyelés szerint a komposztkészítés alatt a fekete vízben lévő gyógyszermaradékok lebomlanak. Amelyek esetleg nem bomlanának le, a talajba kerülve az ott élő baktérium tenyészetek azokat lassan megemésztik. Bár ezen a téren még kutatásokat kellene végezni, minden jel arra mutat, hogy a növények a gyógyszermaradékokat nem veszik fel. Ezzel szemben a folyókba kiöntött tisztított szennyvízzel a vízi élővilágban nagy károkat okoznak, valamint a vezetékes víz minőségét is veszélyeztetik. Jelenleg egyetlen szennyvíztisztítási eljárás a gyógyszermaradékokat a szennyvízből kivonni nem tudja. Az sem elhanyagolható tény, hogy a fekete víz komposztálása közben nagy mennyiségű hőenergia szabadul fel, amit fóliasátrak vagy lakóházak fűtésre is valószínűleg fel lehet majd használni. A szennyvízkezelésről itt kifejtett gondolatok a jelenleg mindenki által elfogadott álláspontokat megkérdőjelezik.
sok egy kaptafára szapott véleménnyel is ellentétesek. Az új rendszerre való fokozatos áttérés az állam, az önkormányzatok és a lakosság részére még most is hatalmas költségeket takarítana meg, nem is szólva az ebből eredő környezetjavításra. Viszont megvalósítása a jelenlegi jogi és szabályzati keretek között lehetetlen. A vízgazdarendszert az európai törvények nem tiltják, és nem is tilthatják, ugyanis bármelyik tagállam hozhat olyan törvényeket, amelyek a környezetet hatásosabban védik, mint az európai jogszabályok. A vízgazda rendszerének a megértésére az otarsi.org honlapon olyan elemek olvasható, amelyeknek a segítségével a kérdésben véleményét ön is kialakíthatja.